hideg. Dehogy, komolyan. Ezt belerakom a lábomba. Pócsi, ezen az oldal több van. Gyere át! Csúsz át a híd alatt! Jaj! Hol vagyok? Na. Nagyon hideg a víz. Menjél már befele. Hideg. Nem hideg. Hát lefagy a püsöm. Bemegyed, bejössz velem? Hát de hideg a víz! Bemegyed, bejössz velem? De hideg! Na, Megyünk hárman. bemegyünk együtt. Hideg a víz! Voltunk folyamatosan. Olé! Gyere a füledbőgé! Rozika hányik? Hanyas a kabát. De hideg a víz! Annyi sört loptam ma, hogy az omgér. Bemegyünk hárman. Még jó, hogy nem előre. Hogy pózol? Jó, hogy nem előre. Úgy nézek ki, mint valami aténi isten, bazd meg az ókorból. Ókori görög. De tényleg görög cigány vagy. Tényleg görög cigány. Kezdjél el pecázni. Pócsi, horgásszál! Pócsi, nő, csak felmászok a lépcsőre. Lógass bele, aztán jönnek. Kacsa! Ugye menj fel a lépcsőre, Pócsi! Pócsi, toldj át! Kacsa! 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 Gyere, ne fagyj meg! Nem meg, a bácsinak! Hány óra? Pócsi be van basszva. Kettő. Kacsa! Hát, ahogy ebben is kacsa! Ott meg ti most ment ki a vízből. Hol? A lépcsőnél veled szembe. Alárászok! Haladjunk, bazd meg. Hol? Kajak ki? Ott a kacsa! Gyere ide! Suli! Ott van! Ugyan! Ura kacsa! Kacsa! Itt van itt! A régi Nintendo-ba bazd meg. Adjál valami pisztolyt. Hol a kacsa? Kacsa! Menjünk, megkeressük, jöztök? Kacsa! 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 Aki állt a Sanyi! Kérlek egy kis bor! De csak a kiáltasz. Na nesze. Olyan. Nem, ezt. Azt akkor mi van? Vele veszél, bazd. Hogy ne menni? Hogy nekem átküldjél, meg átküldöm neked. Bele veszél. Nehogy előre essél. A kurva anyád! Pócsi, gyere, már másszál fel. Nem megy! Kicsi Pócsi megpihenve. Nem megy! Megpihentél? A rák, figyelj az összes kacsa! Hol vagy kacsa? Én megkerestek a rák, figyelj! Az...